A pszichológiának egy új ága a tanatológia. A görög thanatos szóból vett elnevezés kutatja a haldoklással, halállal és gyászsal összefüggő lelki megnyilvánulásokat. Kiterjed ez egyrészt a haldokló segítésére, az emberhez méltó halál elfogadására, a fájdalmának enyhítésére. Földünk mulandó teremtményei között egyedül az ember számára okoz gondot a halál. Az ember, a születés, a fiatalság, a nemérés, a betegség, az öregség és a halál dolgában osztozik az állatokkal, de valamennyi élőlénytől eltérően csak ő tudja, hogy meg fog halni. A halálra vonatkozó viszonya minduntalan változik, többek között a várható élettartam hosszától és az individualizáció szintjétől függően. A modern felfogású esszé legérdekesebb mozzanata talán annak az elmondásnak tűnő helyzetnek a leírása, hogy a mai modern társadalmakban a halálra készülők hamar elmagányosodnak, hamar felbomlik a kapocs köztük és szeretteik között. A halál megváltoztathatatlan és elkerülhetetlen, de viszonyunk a halálhoz nem az. És ez többek között azért fontos, mert viszonyulásunk a halálhoz szabja meg az életünket is. A halál felfogása és elfogadása befolyásolja az életünk módját, az elintézetlen problémák, az elért és el nem ért eredmények teszik könnyűvé vagy nehézzé a megválást az élettől. Olyan összefüggéssel állunk szemben, amely meghatározó egész életünkre. Van-e élet a halál után? Ezt a kérdést mindenki felteszi magának, vagy ha eddig nem is, egy napon majd mindenképp. Talán éppen holnap, egy hozzátartozónk, egy barátnőnk közeli eltávozása kapcsán. A sokféle különböző válasz közül mit higgyünk el és kinek higgyünk? A materialisták szerint a halállal véget ér minden, csak a világ forog tovább. A reinkarnáció tanának hívei szerint több egymás után következő életet kell leélnünk, míg nem végül a nagy mindenségé leszünk. A zsidók, a muzulmánok és a keresztények hisznek abban, hogy a földi élet után egy Isten szeretetével teli örök élet vár ránk. A keresztények még abban is hisznek, hogy testünkkel együtt támadunk fel, mint Jézus Krisztus. Manapság már nem is olyan fontos a gyászolás, mint régen. A gyászrítusoknál a cél a továbbélőket ért veszteség lehető legrugalmasabb feldolgozása, a test eltávolítása az élők közül, ugyanakkor gondoskodás a testről, a lélekről, a gyászolókról. A gyászt minden ember másképp éli meg. Mindenkinek foglalkoznia kell vele. A veszteségeket el kell fogadni, meg kell tanulnunk veszteni. Sajnos nagyon sok család esik szét a gyászban, ennek is a gyász különféle megélési módozatai az okozói, valamint az, hogy a sok régebbi probléma is felszínre kerül. Kik mondják azt, hogy egyedül könnyebb? Többnyire a nők, mert a nők még mindig szolgálják a férfiakat. A nőnek mindig marad valami kis teritóriuma, a háztartás, amennyiben fiatal háziasszony is volt. A férfiak hamarabb lesznek tehetetlenek, nem szoktak hozzá, hogy ellássák magukat. A gyász fázisai. Verena Kass szerint 4 fázist különítünk el. Az első az elutasítás, a második a felszakadt érzelmek, a harmadik a kétségbeesés, a negyedik önmagunk és a világhoz fűződő viszonyunk kialakulása. Amikor az ember haldoklik, félni kezd. Fél attól, hogy jön a rossz, és rémképeket fog neki mutatni. Ez azonban csak képzelgés. A tibeti halottas könyv szerint le kell ülni egy olyan embernek az eltávozó mellé, aki egy vele. Tudatosítani kell a haldoklóval, hogy mi megy végbe most benne. Ha ezt a haldokló elfogadja, ekkor ezáltal túllép a fantáziaképeken. Van okunk valóban félni a haldoklástól? Elizabeth Kübler-Ross svájci pszichiáter szerint nincs. Ha vannak olyan emberek, akik szeretnek minket, és akik gondoskodnak arról, hogy minden igényünket kielégítsék. Például, aki otthon szeretne meghalni, azt engedni kell otthon meghalni. Ehhez szükség van egy támogató rendszerre, olyan emberekre, akik valóban ismerik az érintettet. A beteg el kell, hogy mondja, mit akar. Elizabeth Kübler-Ross az Egyesült Államokban élő svájci pszichiáter volt az első, aki a haldoklás stádiumait elkülönítette. Megfogalmazása szerint a haldoklás 5 fázisa különíthető el. Az első az elutasítás, a második a düh, a harmadik az alkudozás, a
a 4. a depresszió, az 5. a belenyugvás. A 3 leggyakoribb halálos betegség napjainkban. Amikor a leggyakoribb betegségekről van szó, nehéz egységes sorrendet felállítani, hiszen rengeteg olyan feltétel létezik, mely befolyásolhatja azt. 3 olyan betegségről van szó, amelyek nem csupán valamilyen egyszerű betegségek, hanem a leggyakoribb halált okozóak. Az első a rákos megbetegedések. Gyakortasság sorrendjében az első legelterjedtebb a tüdőrák, majd a kolorektális vastag- és végbélrák, az emlőrák és a gyomorrák. A második leggyakoribb halálos betegség a szívroham. A szívrohamnak van 3 olyan előjele, melyet ha észreveszünk magunkon és változtatunk életvitelünkön, akkor elkerülhetjük a katasztrófát. Az első előjel egy szorító jellegű fájdalom a mellkas közepén. A második a fájdalom kiterjedhet az egész mellkasra, a harmadik a fájdalom pihenésre alábbhagy. A harmadik legelterjedtebb betegség az agyvérzés. Az agyvérzést csak megelőzni lehet, előrejelző tünetei nincsenek. A halálbüntetés a legsúlyosabb büntetési forma, a bűnösnek talált személy életének kioltása, az élettől való megfosztása a jogi eljárás keretében. A halálbüntetés jogossága vagy jogtalansága napjaink legvitatottabb jogi, etikai, teológiai és társadalmi kérdéseinek egyike. A világ legnagyobb emberi jogi szervezete, az Amnesty International hosszú évek óta küzd a halálbüntetés teljes eltörléséért. Felméréseik szerint 2012-ben már csak 21 országban hajtottak végre tényleges halálos ítéleteket. Európában egyedül Fehéroroszország alkalmazta még tavaly is a halálbüntetést. Az egyik, talán legnagyobb vízhangot kapott élménybeszámoló Pam Reynolds az atlantai énekeshez köthető. Az egész azzal kezdődött, hogy 1991-ben, miután az énekesnél beszédzavar, erős szédülés jelentkezett, megállapították, hogy az agytörzshöz közel egy igen veszélyes artéria, aneurizma található. Orvosai döntöttek, ha nem műtik meg, Reynolds meghal. Így egy akkor még úttörő beavatkozásnak számító műtét mellett döntöttek, amely alatt rövid időre leállítják a páciens szívét, hipotermiás szívmegállásként is emlegették. Az eljárás lényege, hogy annyira alacsony hőmérsékletre hűtik a testet, hogy egy pillanatig lényegében halottnak számít az illető. Lecsapolva a vérét, és így megszüntetve az életveszélyes állapotot, lassan visszahozzák a normális szintre, mielőtt visszafordíthatatlan károsodást szenvedne. A műtétnek azért lett ekkora szerepe szakmai verkekben is, mert pontosan dokumentálták minden mozzanatát, így könnyen össze lehetett vetni a leírtakat azzal, amiről később Reynolds beszámolt, pontosabban a halálközeli élményeiről. Miután Reynolds már nem volt tudatánál, az orvosok megkezdték munkájukat, elektródákkal mérve az agy elektromos aktivitását. Hogy kiszűrjék a környezeti zajokat, fülhallgatót is kapott a beteg. Ennek ellenére a páciens mégis olyan hangokról, történésekről számolt be a műtét után, amit nem hallhatott. Elmesélte, hogy hallotta a borotva hangját, amivel előkészítették a koponyáján a műtéti területet, és fültanúja volt az orvosok közötti beszélgetésnek is. Az általa visszamondott párbeszédek tökéletesen megegyeztek a műtéti jegyzőkönyvben leírtakkal. És miközben egy rövid időre leállt a szíve, a klinikai halál állapotába került. Elmondása szerint ez alatt felülről látta magát, amint fekszik a műtőasztalon, majd egy hosszú alagút végén megpillantotta a fényt. Látta elhunyt rokonait, ám a semmihez sem hasonlítható érzés hirtelen véget ért, mintha egy jeges medencébe dobtak volna, mesélte Reynolds.